Kellemes napot kívánok mindenkinek! Ez itt az Andrews City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol ezúttal visszatérünk Newbridge városába. Ezt a várost a finnországi Tampere ihlette, és a mai részben igazán izgalmas fejlesztések várnak ránk. Egy teljesen új tengerszorost fogok kialakítani, ehhez pedig látványos kétszintes híd épül, amely nem csak funkcionális, de monumentális. Közben megkezdem a vasúthálózat kiépítését, ami kulcsfontosságú lesz a város közlekedése szempontjából, ehhez pedig természetesen egy vadonatúj főpályaudvar is dukálni fog. Megmutatom a Bridges and Ports kiegészítő egyik látványos elemét, a vitorláshajókat, valamint az ingyenes frissítésből is hozok újdonságot, érkezik egy nagyméretű temető, amit most először építek be ebbe a városba. És ha mindez nem lenne még elég, akkor a város költségvetését is gatyába rázzuk, hiszen már elérkezett annak is az ideje, hogy észszerűen használjuk föl ezeket a guruló dollárokat. Akarom mondani, az adófizetőink által tisztességesen befizetett pénzeket. Sok izgalmas dolog jön tehát ma is, vágjunk is bele ebbe a térközepi városépítésbe. Kezdjük akkor a mai építkezést. Sok minden dolgot szeretnék ma csinálni. Ez a város ismerős lehet már, hiszen Newbridge-ben járunk újra. Ez volt az első város, amit építettem azután, hogy a városaim elvesztek. Ez az a város, ahol még nem építkeztem Bridges and Ports-os tartalommal. Itt az elején rögtön megoldjuk a szennyvíz problémákat, tehát az lesz a legelső, hogy ne fulladjon bele a fekáliába a város. És akkor nézzük meg, hogy miben változott Newbridge. Ugye ez egy elsősorban kelet-európai stílusú város, itt látszanak is a kelet-európai épületek. És akkor ebben a szemléletben szeretnék majd tovább menni. Itt van egy eléggé alacsony rész, amit mindenképpen meg kell nekem csinálni, mert hogyha ide további épületeket építek, akkor garantáltan áradás lesz. Már ez is necces így, de amíg nem esik nagyobb eső vagy hó, addig ez nem problémás, úgyhogy ezt már hagyni fogom. Itt viszont mindenképpen megemeljük majd a terepet, és ez a rész, ez arra is jó lesz, hogy bemutassam, hogy milyen hibákat lehet elkövetni a városépítés során, illetve milyen hibákat követtem el, és hogy azokat hogyan lehet majd kijavítani. Itt elsősorban a komoly forgalmi problémák kezelésére gondolok. Ezt az utat még visszaépítjük, és akkor nézzük, hogy ide mit tudunk építeni. Tehát ide gondoltam ezt az új típusú waterfront zone-t. Ugye mondtam, hogy egyébként ezt meg lehet építeni máshová is, de most akkor megmutatom vízparton is, hogyan fog kinézni, illetve a waterfront zone-nal együttesen a Bridges and Ports kiegészítővel még jár egy kis apró meglepetés is. Mondanám meglepetésnek, de igazából nekem azért csalódást okozott, de mindjárt megmutatom, hogy miről van szó, mert hogyha valamit már megcsinálnak, akkor miért nem csinálják meg normálisan. Szóval itt a vitorláshajókról van szó. Tehát ide fölhúzom a waterfront zónokat, ide pedig akkor jöhet egy stég, és ide fogom majd lepakolni a vitorláshajókat. Mert hogy a vitorláshajók azok nem azáltal jelennek meg, hogy vannak ilyen épületek, hanem neked kell saját magadnak lerakni, és jól el is dugták a készítők, mert hogy ide kell menni a Nature fűrre a propok között, és akkor itt tudod ezeket lepakolni. Most már van egy ilyen lehetőség, lehet, hogy régebben is volt, csak én nem vettem észre. A Shift-tel és az egérgörgő gombbal be tudod igazítani ezeket a propokat.
és akkor szépen ezeket le lehet rakni. Ezek olyanok, mint a City Skylines 1-ben a parkoló autók, tehát gyakorlatilag semmilyen más funkciójuk nincsen, csak szépészeti, de eléggé jól tudnak kinézni. Lepakolunk egy párat, illetve ide még le tudunk pakolni egy pár hajót is. Csak meghosszabbítom a stéget, mondjuk így, és akkor ide jöhetnek a mólóhoz a hajók is. Egyszer, kétszer, és akkor ezek így fognak kinézni. Igazából nekem csak az, ami csalódás, hogy nincsen többféle típus. Lehet aztán majd a későbbiekben kapunk újabb színváltozatokat, illetve újabb modelleket. Most egyelőre ezzel a kettővel kell beérnünk, de azért ez se néz ki olyan nagyon rosszul. Amit még meg kell tenni, mert a mólókám nem kapcsolódnak automatikusan ezekhez az utakhoz, hogy be kell kötni, vagy ilyen kisebb, vagy ilyen nagyobb úttal. És akkor ide pedig tisztán jöhetnek már a kelet-európai épületek, méghozzá medium density rezidentálok. Ezek a medium density rezidentálok szerintem azért nagyon jók, mert hogyha egységesen épülnek meg, akkor akár sorházak is lehetnek belőlük. Mutatok itt egy példát 2-s, illetve 3-as sorházra is. Ide pedig akkor kialakítunk majd egy kis terecskét. Én egyébként sokáig azt hittem, hogy ezek a hajók attól függenek, hogy vannak-e vagy nincsenek, hogy a waterfront business van-e, de semmi köze nincsen hozzá, neked kell propként lerakni. És talán ez így jobb is, mert így viszont lehet máshol is használni a waterfront épületeket. Itt már rögtön nem engedi meg, mert azt mondja, hogy ez vízben van. Hát eléggé alacsony, majd lehet, hogy elnevezzük Lowlandnek ezt a részt. Adott egy ötletet ez, hogy akkor így építsük meg, és talán ide még be is fér egy ilyen. Itt pedig lehet tovább folytatni a waterfront épületeket, ahogyan kijön természetesen. Közben nagy nehezen kivilágosodott. Hát ugye, mivel Tamperéről van szó, tehát Finnországban járunk, ezért ne számítsunk arra télen, hogy olyan nagyon sokáig világos lesz, de hát ennek is megvan a szépsége. Mondjuk én eddig Finnországban csak nyáron voltam, egyetlen egyszer voltam, és akkor is csak Helsinkibe, de nagyon jó élmény volt. Leszámítva az ételeket, mert a finn konyha az tényleg borzalmas. Tehát ezt most meg tudom erősíteni mindenkinek, hogy Finnországban tényleg olyan össze nem illő ízeket tudnak összeválogatni, hogy az valami félelmetes. Tehát amikor egyetlen egy pizzán keveredik a hal, a sajt, a szalámi és az ananász, és ez mind egy speciális ottani pizza. A gyrosztályokról ne is beszéljünk, amit meg teleraknak csípős paprikával. És ez egyébként a városnak kicsit szegényebb része, de azért a waterfrontot úgy igyekszem kialakítani, hogy itt a módosabb emberek lakjanak. A lehetőség szerint. Oké. Ez megvolt. A következő dolog, amit majd meg kell tenni, hogy ide beépítünk egy jó nagy hidat, hogy legyen egy összekötő kapocs a két városrész között. 2 problémája van ennek a városnak, mind a 2 égető, az egyik az egészségügyi szolgáltatások, a másik pedig a forgalom. Elkövettem azt a hibát, hogy nagyon sok helyre építettem be egyirányú utcát, és még hozzá azokat az egyirányú utcákat, amelyek ilyen vékonyak. Tehát ezt a fajta
LA-t, lehet, hogy azért, mert ugye New Yorkban is egyirányú utcák vannak, és most nagyon hatás alatt vagyok a New York-i élményeimnek, hogyha érdekelnek egyébként ezek, akkor a másik csatornámon, a Más Véleményen meg tudjátok tekinteni, egy kis fotó összeállítás, illetve egy kis személyes beszámoló, valamint köszönöm, hogyha ott is egy feliratkozással támogatjátok a csatornát. Az első dolog, amit orvosolni kéne, az az egészségügy. 171-en betegek vagy megsérültek, és 115 a kapacitás. A pénzünk a szerencsére nagyon jó. Egyelőre maradnék a klinikánál, mert hogy a kelet-európai klinikának már 300-as kapacitása van, az már egyébként közel kórház kapacitás. Nagyon érdekes egyébként, hogyha megnézitek, akkor a 60 000-es kelet-európai klinikának is 300-as kapacitása van, és a 1.880.000-es, tehát ami 6-szor annyiba kerül, kórháznak is 300-as kapacitása van, igaz, hogy ez körülbelül 2,5-szer annyi mentőkocsit ad. De nekünk egyelőre ez a 9 mentőkocsi elég lesz, úgyis az a probléma, illetve az is a probléma a férőhelyeken túlmenően, hogy a forgalom nem eléggé jól tud áramlani. Úgyhogy akkor most azt fogjuk csinálni, hogy egy nagy hidat fogunk ide beépíteni, méghozzá itt a Cypress Lane-nek a vonalában, és mivel itt is van egy vasútvonal, meg itt is van egy vasútvonal, ezért a kettőt szeretném összekötni, mert akkor a vasút az rögtön szerves része tud lenni majd a városi tömegközlekedésnek. Tehát akkor ez azt jelenti, hogy olyan hidat kell választani, amely vasúti és közúti híd is egyben. Ilyen hídunk pedig itt található, ez a 4-lane highway double train track Double Decked Extra Dosed Bridge, ami egyébként megépíthető Bridges and Ports kiegészítő nélkül is, tehát ez mondjuk így néz ki. Annyit kell megtenni, hogy itt ezt fölemeled, és akkor már megépíthető, jó? Tehát az ilyen függőhidaknál mindig nyomjatok legalább egyszer egy page upot, mert csak úgy fogjátok tudni őket normálisan megépíteni. Illetve lehet az is, hogy a másikat választjuk, ez már Bridges and Ports-os híd, de nekem most jobban tetszik az, ami alapból már benne van a játékban, ezt a nyári frissítéssel együtt kaptuk, mert azért mégiscsak jobban néz ki ez a típusú függőhíd. Ezt itt megépítjük, és akkor ez egy kétszintes híd. A kétszintes hidak elsősorban inkább Amerikában elterjedtek, de nem kizárólag, hiszen például a Dániát Svédországgal összekötő Öresund hídnak is egy része az kétszintes. Az első dolog akkor az lesz, hogy megépítjük a lehajtót. Általában én úgy szoktam kezdeni, hogy mindig az aljával kezdem, tehát akkor kezdjük a vasúttal, mert az lehet a problémásabb, és rögtön célszerű egyébként elkanyarintani ezt. Az a tapasztalatom, hogy sajnos ezekről a hidakról való lehajtás az nem megy úgy, hogy utána Stacked Roadban folytatódik a dolog. Itt fogom ezt majd összekötni. Most tovább azért nem húzom, mert ide majd szeretnék egy vasútállomást, és annak még ugye ki kell találni a helyét, ide pedig akár waterfront rész is jöhet, vagy akár egy kikötő is, de a kikötőnek ez nem biztos, hogy elég nagy hely lesz. Tehát akkor ezért majd ezt a későbbiekben fogom folytatni, amint már megépítettük a kocsiszínt is. És akkor innentől kezdve tulajdonképpen az mindegy, hogy melyik 4-lane roadot használod, de eléggé gyorsan, itt szintén el kell ezt kanyarintani, és itt szépen be fogunk kanyarodni
mindjárt működni is fog ez a történet, és megvan. Azt azért csináltam, mert itt ezt mind szeretném kétszer kétsávossá tenni, ami némi rombolással fog járni, nem is csak némi, de muszáj lesz, hogy egy új fő utcája legyen ennek a városnak. Mert ezt eléggé elméreteztem, illetve elnagyoltam. Itt még akár mehetünk tovább is, csak ugye itt van egy signature building, tehát ezt mindenképpen el kell takarítani az útból, illetve ezt is. Picit érdekesen jön, de végülis működik a dolog, viszont ugye szeretném összekötni majd ezzel a résszel. Az nem lenne túlságosan szerencsés, hogyha az autók keresztül mennének a villamos sínen, úgyhogy azt tudjuk csinálni, hogy egy felüljáróval ezt megoldjuk, ahogyan engedi a történet magát. Ez az iroda ez mindenképpen áldozatául fog esni a tevékenységemnek, de nem probléma, csak ugye az látszik, hogy amióta a kiegészítővel kapcsolatos frissítéseket megkaptuk, azóta minthogyha az irodákra sokkal kisebb lenne a kereslet, ami a bevétel szerzése szempontjából nem annyira jó. Jó, egyelőre ez most rendben lesz. Végülis itt csak egyszer törik meg az út, az meg belefér. Ami itt még van nekünk, hogy most már majd ezt is ki kell bővíteni, ez a Modern Architecture-nek a középiskolája, és hogy tegyük is ezt meg, mert erre majd szükség lesz. Ez akkor így egy ideig egészen biztos, hogy elég lesz. Vízhiány? De örülök, igen, mert kinőttük magunkat ebből a szempontból is. Nézzük meg, hol van mélységi vízbázis. Hát itt egyébként van, és úgy tűnik, hogy itt még el sincsen szennyezve a talaj, bár ez itt necces. Úgyhogy akkor ezt most megnézzük, hogy hogyan alakul, de bizony, ebből nagy halálozás lesz, úgyhogy inkább ide rakjuk. Itt már egészen biztos, hogy nem lesz probléma a szennyezéssel. Azért a pollutionre még egyszer ránézek, úgy látom, hogy ground pollution itt nincsen. Itt van valamennyi szennyezés, elvileg itt biztonságban lesz majd a vízpumpa, és rögtön felszereljük rá a vízszűrőt is. Ezt meg majd egy idő múlva letudják, ezt a rengeteg sok embert. Amúgy is kell majd még bővíteni a különböző utakat, mert közben a halálozással is probléma lesz. Öröm az örömben, hogy viszont a pénzünk az nagyon szépen följött. Következő lépés, hogy itt a vasutat, illetve itt az utat is be kell kötni. A vasutat ide kötném be, mert akkor ide, vagy akár ide is létre lehet hozni majd egy főpályaudvart. Ehhez ki kell sajátítani ezt a két területet, és elindítom a vasutat. De az lenne a célszerű, hogyha ennek nem lenne szintbeli kereszteződése az úttal, és még a keresztirányú vágányokkal sem, hanem majd csak itt kapcsolódna be. Ez megvan, ide már majd lehet építeni a főpályaudvart, és akkor lehet, hogy a kocsiszínt pedig majd ide fogom lerakni, mert ez eléggé nagy területnek néz ki, ahhoz, hogy itt elférjen, és akkor innét a szélrózsa minden irányába lehet majd küldeni a vonatokat. Megépítjük a lehajtót is, ez így ide jöhet is. Tulajdonképpen ezzel most itt meg vagyunk. Az más kérdés, hogy azért gondolni kéne a jövőre is. Itt már rögtön
úgy építem, hogy ne szintbeli legyen a kereszteződés, mert a későbbiekben úgyis nagy forgalom lesz itt, és akkor így mehet szépen majd séhen az út. Ez célszerű egyébként, hogyha város terveztek, akkor tényleg tervezés legyen az egész. Én is sokszor elfelejtem, meg sokszor elfelejtek terepet rendezni is, de most már kezdem megtanulni, hogy jobb, hogyha az ember ideje korán gondolkodik, és különösen a főutaknál nincsen színbeli kereszteződés. Nézzük azt a kocsiszínt, ez ide elég babán el fog férni, innét akkor mindenhol be is lehet ezt kötni, mind a két irányba. Itt még azt is megússzuk, hogy újabb területet kelljen kisajátítani, és ezek ilyen kétirányú, egyvágányos részek. Amúgy szerintem az egyvágányos vasútnak van valami romantikája. Sok helyen használják, még olyan helyeken is, ahol nem is gondolná az ember, hogy úgymond nem tellik vasútra, hát tellik nekik, csak valami miatt még megmaradt a régi egyvágányos rendszer. Például mondjuk Ausztráliában is, Melbourneben van a külvárosokban egyvágányos vasút, illetve inkább az agglomerációban, Varsóban pedig egyvágányos villamost is találunk. Ez itthon kevésbé jellemző, hiszen Budapesten az utolsó egyvágányos szakaszt, ami ott volt a Bihari útnál, a 3-as villamos vonalán, azt már megszüntették, tehát nálunk már csak kétvágányos szakaszok vannak. Kivéve most jutott eszembe, ahogy már itt a videót vágom, a Margit híd alatti fonódó villamos azon a rövid szakaszon egyvágányos. Ide fogom akkor betenni a főpályaudvart. Adja magát a dolog tulajdonképpen, hogy egy kelet-európai főpályaudvart tegyek be. Megnézem azért a németet is. A németnek mondjuk nagyobb a kapacitása, és ezt még lehet majd bővíteni, akkor lehet, hogy most inkább a németet fogom választani. Ugye, tudjátok, ez is ingyenesen a Region Packs-el letölthető. A német csomagnak az éke szerintem ez a főpályaudvar, és ez csak egyetlen egyszer megépíthető. Jó, ott már kapcsolódik a történet, és akkor itt is. Annyi még egyébként, hogy nyugodtan lehet dupla, vagy akár tripla vágányt húzni már ilyenkor, azért, mert hogy a későbbiekben majd úgyis szükség lesz rá. Mondjuk bajosan fogok elférni, de akkor ezt itt átépítjük. És egyébként ez realisztikusabban is néz ki, hogyha így építkeztek, hogy dupla, vagy akár tripla vágányokkal, mert akkor, hogyha be akarom vonni ezt a városi közlekedésbe a későbbiekben, akkor az egyik elmehet ebbe az irányba, a másik pedig arra, amerre jelenleg is tart. Visszaépítjük akkor a hidat. Micsoda szerencsé, hogy viszonylag kevesebb költség árán lehet ezt átépíteni, és akkor innentől kezdve itt van nekünk ez a főpályaudvarunk, és ezt majd még egy vágánypárral ki lehet bővíteni, lehet neki hátsó bejáratot csinálni, illetve lehet neki éttermet is adni. Ezt már most meg is tesszük. Tehát akkor a vasúti hálózat az úgy nézne ki, hogy lenne itt egy megálló, illetve itt egy megálló, úgy első körben, tehát akkor ide is megépítenék egy megállót, itt viszont már használnám ezt a jó kis kelet-európai állomást. Ez a modell egyébként Moszkvának az egyik megállója, inkább megálló ez, mint állomás, és akkor így rögtön kapni fog egy villamos kapcsolatot is, annyi, hogy majd itt valamit kell kezdeni azzal, hogy
itt jobb legyen a forgalom. Na akkor lehet, hogy most jön az újragondolás. Ezt is szélesítem, mert most még tudom szélesíteni. És akkor így kevésbé fognak az autók is megakadni. Na most akkor visszaépítjük a train station-t, de hogyha így egy szintben van vele, az jobban fog kinézni. Már talán egy picit magasabb is, de nem vészes. És akkor így tovább jön a vasútvonal. És az lenne a lényeg, hogy össze kéne kötni ezzel a vasútvonallal. Ez nem egy akkora nagy történet, de ide alagút fog kelleni mindenképpen. Kicsit akkor feljebb kell majd nekem jönni, de nem baj. Igazából azért nem baj, mert akkor viszont rögtön a másik ágat is meg lehet építeni, mert ez az a kivételes helyzet, amikor majd meg lehet azt csinálni, hogy egy városban körjárat legyen akár, és akkor itt is lesz majd egy megálló, és ide lehet majd fölépíteni a kikötőt. Itt fog eljönni a vasút, ide még majd opcionálisan be lehet szúrni egy megállót, illetve ide majd még egy megállót, és akkor nagyjából ez meg is lesz így első közelítésben. Ami még lehet gondolkodni esetleg, hogy egy kicsit menjen bele jobban a városnak a szövedékébe, mert akkor használni is fogják. Ehhez azt lehet megcsinálni, hogy akkor itt a szénmezőket, meg ezeket újra gondoljuk. Az nagyon jó lenne egyébként, hogyha lenne már magas vezetésű vasút. Szerintem előbb-utóbb majd ezt is bele fogják rakni a játékba, de egyelőre még csak a metró tud magas vezetésben menni. Fogjuk, akkor ezt eltakarítjuk, ennek mindenki örülni fog. Valóban vissza kell építeni, persze, hogy ne legyen nekünk szénhiányunk. Hát gyakorlatilag egy egész szénmezőn csücsölünk. Akkor igazából mindegy is, hogy hova rakjuk. Akár ide a főpályaudvar mögé teljesen jó lesz, ez úgyis egy ilyen ipari rész. Későbbiekben majd úgyis ezt ki lehet telepíteni, de ez a terület nagyon gazdag szénben, és alapból is van 100 tonnányi többletünk, úgyhogy igazából, ha még meg se építettem volna, akkor is működne ez a dolog, de így akkor még jobb lesz. Ez egyszer. Ide jöhet a vasútállomás, szintén kap egy kapcsolatot majd a villamossal. Azt is meg lehet csinálni egyébként, hogy mivel itt elég sok lenne a szintbeli kereszteződés, és azt nem akarjuk, hogy egy úgynevezett magas vezetésű vasutat építünk, hogy kicsit megemeljük a terepet, nem ennyire, hanem csak picikét, és kisebb rádiusszal, mondjuk elég lesz nekem egy 30%, már még ez is sok, mondjuk így, és akkor óvatosan ezt kiterjesztjük. Most már föl lehet venni mind a rádiuszt, mind pedig az erősséget is. Még egy kis magasítás rá fog férni, hogy egészen biztosan magas vezetésű legyen ez a vasút. És akkor így lehetett végül egy magas vezetésű vasútállomást építeni. Innentől kezdve pedig akkor már zavartalanul el tud ez suhanni itt a házak között. És ennyi. Egyszer, illetve majd a másik oldalon is ezt be kell kötni.
tehát ez viszonylag erősebb kanyarral fog jönni. Itt lesz majd egy kikötői megálló, azt már most meg fogom tervezni. Kicsit hagyom, hogy pörögjön a dolog, hogy jöjjenek be a pénzek. A fővonalnak nem is muszáj bemenni a kikötőhöz. Elég, hogyha ez a vonal megteszi mindezt. Kicsit magasan vagyunk. Ez így akkor megvan. En voilà. Illetve a későbbiekben majd még erre is el lehet vinni ezt a vonatot. Ezt már most csak azért, hogy későbbiekben ne felejtsem el, megépítettem, és akkor ez egyben ki tudja majd azt is jelölni, hogy merre érdemes a városnak terjeszkednie. Nyilván ott, ahol jó közlekedés lesz. Most, hogy vannak ezek a szegélyezett utak, egyébként már sokkal jobban tudnak kinézni ezek az magas vezetésű vasúti megállók is, mert nem látszik mögötte a terep, hanem szépen szegélyezetten tud megjelenni. És akkor még erre az oldalra is be tudjuk kötni, ezt remélhetőleg. Itt viszont célszerű lenne ezt egyirányúsítani, mondjuk úgy erre, mert akkor talán el tudjuk kerülni azt, hogy nagyobb tumultus legyen. Emögött pedig majd ki lehet alakítani egy teljesen új városrészt. Már kevesebb a probléma az egészségüggyel, még itt a halálozás az, ami gondot okoz, illetve a temetőknek a kapacitása. Igen, mert 45 ember hal meg havonta, és csak 26 a feldolgozó képesség, hogy így mondjam. Nem baj, akkor elkezdünk itt egy nagy holland temetőt építeni. Ez azért lesz jó, mert majd ezt nagyon ki lehet terjeszteni, csak még gondolkodom rajta, hogy hova építsem, mert ugye ezzel a holland temetővel csak annyi a baj, hogy nagyon sík terepet igényel, viszont ez a holland csomaggal megjelent és szintén ingyenesen letölthető temető, ez nagyon sokáig bővíthető. Tehát lehet, hogy még ekkora terület nem is lesz elég, mert rengeteg toldaléképülete van, a különböző kripták, ravatalozók és így tovább. Akár rögtön lehet egy ilyen szélesebb utat csinálni, és akkor így ki is lehet alakítani majd az egész struktúrát. Most csak a kezdetét mutatom meg, mert nem kell nekünk akkora nagy temető, de például itt van külön krematórium, garázsabb hullaszállító autóknak. Ha krematóriumot építünk, akkor már ezek a helyek, ahol az urnákat tárolják, ez is elérhetővé válik, illetve lehet akár csak ilyen pici-kicsi kriptahelyeket, illetve sírhelyeket csinálni, és ez akár egyébként folytatólagosan is mehet, kisebb is, nagyobb is, ahogyan az ember szeretné, illetve amilyen elképzelései vannak egy temetőről. És így tovább. Ennyi most egyelőre elég lesz, majd a későbbiekben ezt lehet bővíteni, viszont egy külön shorts videóban majd meg fogom mutatni, hogy hogyan néz ki ez teljes pompájában, mert hogy még az előző városomba, ami elveszett Center Hillben, utolsó nagy dobásként építettem egy nagyobb méretű temetőt, ott mondjuk tényleg szükség is volt rá, hogy ekkora legyen a temető, úgyhogy ott majd látni fogjátok, hogy milyen ez, amikor már nagyon kiterjed, de természetesen majd ezt is fokozatosan bővíteni fogjuk. Megvagyunk akkor a vasúti hálózattal, és akkor most már végre beindíthatjuk a vonatot.
Különböző módon meg lehetne fogni ezt a dolgot. Szerintem egyelőre indítsunk körjárattal, és akkor utána majd meglátjuk, hogy hogyan tudjuk ezt a továbbiakban alakítani. Tehát indulunk a főpályaudvartól, bejövünk ide a parti részre, utána van még egy megálló itt, illetve a majdani kikötőnél, és így kész is az első körjárat. Aztán a későbbiekben majd ezt lehet még finomítani, de így nagyjából az egész város le tudjuk ezzel fedni, és majd úgy is meglátjuk, hogy mennyien fogják használni. Kicsit lehet boostolni ezt a használatot, hogyha a különböző toldalék épületeket, ahol lehetséges, azt megépítjük. Itt közben ezt az Amber Bridge-et már eléggé jól elkezdték használni, ez pedig akkor, ha már Finnország, legyen a Helsinki Boulevard. Ide pedig akkor meg lehet építeni az újabb waterfront részt. Azt nem árt tudni, hogy ezek a szegélyezett utak egyben határoló útként is működnek, tehát a mellette levő zónákat, azokat gyakorlatilag kinyírják, legalábbis ahol a szegély van, hogyha épül szegély. Itt például nem épült szegély, de itt igen, és mellette nem is lehet akkor zónázni. Ha itt is épül szegély, akkor itt sem, a szegélyes oldalán nem lehet zónázni. Ha úgy építem, hogy nem épül szegély, akkor a zónázás lehetséges. Elég hosszan lehet ezt itt meghúzni, és akkor itt ki lehet alakítani a mi kis waterfront részünket. Egyelőre itt még csak mérsékelt igény mutatkozik az üzletekre, úgyhogy én is ezért nem fogom ezt nagyon túltolni, hogy túl sok üzletet építsek. Azt nézem, hogy a high density rezidentálok azért nem épülnek, mert hogy magas a munkanélküliség. Akkor ezzel viszont valamit kezdeni kell. Igen, 40%-os a munkanélküliség, az már nagyon nagy. Akkor az azt jelenti, hogy még gyáripart kéne építeni, mert hogy az irodákra sincsen igény. Hurrá! Ide a temető mögé ez teljesen jól el fog férni. Itt még van egy kis csonkja a villamosnak, és ez tulajdonképpen meg is maradhat, mert most itt van a villamosnak a végállomása, de akkor ki tudom vezetni egészen a gyárnegyedig. Ez már itt teljesen rendben van, rá is borítjuk a festékes vödröt, és ide is jöhet még gyárnegyed. És megfogjuk és kivezetjük az egyes villamost. 2 darab villamosunk van, kiváló kis világvége hangulatot lehet teremteni itt a temető mellett és a gyárnegyednél. Pláne, hogy az egész sötétben is van, most már szerintem kivilágosítok, és lőn vakító fehérség. Ide kéne a buszhálózatot megtervezni, illetve innét kéne, hogy a buszok induljanak, temető mellé simán lekerülhet, a buszgarázs is, bár ez itt nagyon nem lesz jó, mert akkor egymást fogják gátolni a buszok és a villamosok, az pedig horror, és akkor úgy kéne megcsinálni, mivel minden busznak ide kell majd eljutnia, hogy ide beépítünk egy hidat, próbáljuk meg ezt úgy megépíteni, hogy adott esetben még zónázni is lehessen mellette, és ide lehet majd akkor kialakítani az új városrészt. Többfajta buszállomás áll rendelkezésre. Nézzük meg most, mit
tudunk kezdeni ezzel a Modern Architecture fizetős kiegészítővel jött buszállomással. Ez egy picit nagyobb, mint a kicsi buszállomás, de kisebb, mint a nagy buszállomás. Tartozik hozzá, az egyikkel több busz tud majd befogadni, a tranzit, a másik pedig arra lesz jó, hogy általánosságban is támogassa a buszhálózatot, egyfajta karbantartó műhelyként fog funkcionálni. De ez eléggé bőséges, mert itt rögtön 6 darab buszjáratot lehet indítani, ennyit nem is fogunk. A buszhálózat kialakításánál az lenne a vezérlő elv, hogy a busz olyan helyekre jusson el, ahol a villamos nem jelenik meg a városban, illetve legyen kapcsolata is a villamossal. Itt elég rossz ez, hogy a nagy lakótömbök miatt nem tud majd a busz elmenni, úgyhogy ide beépítünk egy alagutat. Nem kell, hogy ez feltétlenül a szükségesnél hosszabb legyen, a túl hosszú alagutak azok nem realisztikusak. Így akkor ide a waterfront részre majd lehet építkezni. Itt úgy látom, hogy még adott esetben el is férhet, akár waterfront business is, akár kelet-európai épület. Igen, előszörre morognak, aztán majd szerintem ki fog alakulni ez a forma. Különösen, hogyha megszervezzük normálisan a buszközlekedés. Ez így egyszer megállhat itt is, mert akkor lesz kapcsolata ezzel az új waterfront negyeddel. Itt van az 1-es és a 2-es villamosnak a vége. Ráadásul annyira bejöttek ezek a körjáratok, hogy ez is majdnem körjárat, a 2-es villamos. Körbe megy a városon, majd itt csinál egy hurkot, tehát lényegében hurokjáratnak mondható. Ide nyugodtan jöhetnek le a megállók. Mindenképpen úgy kéne ezt megcsinálni, hogy a városnak a nagyobb részét föl tudja tárni, mert akkor lehet, hogy akár egyetlen egy buszvonallal meg tudnánk úszni az egészet. Nem feltétlenül ez a cél, de nyilván minek költsünk többet, mint amennyi kell, hogyha meg lehet oldani így is. Hiszen még csak egy 23 000-es város vagyunk, az még nem számít olyan nagynak. Itt lesz a vége szerintem ennek a dolognak. Ez meg itt jó meg van tekeredve. Közben ezt észrevettem, akkor helyezzük át. Igen, így már jó lesz. És igen, itt kell, hogy legyen a vége. Itt szépen bekunkorodik, és itt tud megfordulni. Aztán majd meglátjuk, hogy mennyien fogják használni. Volt már, hogy nagyon ráfaragtam, hogy nem használták. Villamosoknál nem is annyira, de buszoknál volt, hogy benéztem. De te semmi baj nincsen, akkor újra kell gondolni. Például abban a városban is volt egy komolyabb átrendezés, amit múlt héten mutattam nektek, Sunshine Bay-ben, mert nem használták a buszokat. Adunk neki egy szép világos kék színt. Az 1-es számú buszjárat tehát beindult, többen használják, mint az 1-es villamos vonalat. Most az csak azért 31-es, mert hogy 30-nál több villamos talán nem lesz, és akkor onnantól kezdve lehet majd fölfele számozni. Ahol még egyébként lehetne buszjáratot indítani, az itt a Republic Avenue, ahol még értelme lenne, csak akkor majd másik irányba kell ezt elvinni. Még egy dolgot szeretnék, itt van a hajó, és ide akarom kialakítani a kikötőt, viszont szeretném, hogyha ez össze lenne kötve, ez a 2 vízi út, hogy hatékonyabb legyen az áramlás. Úgyhogy most azt fogom csinálni, hogy ezt itt mind
kisajátítom, lehet, hogy meg fogom bánni. Egy laza 9000-es veszteség, az történt, és akkor át fogom vágni ezt a részt, és így már össze fogjuk majd tudni kötni a két vízi utat. Ez hosszú távon majd elég jól fog jönni, és akkor amivel még mindenképpen tartozom, az szerintem akkor jövő héten, majd Sunshine Bay-ben fogom tudni megmutatni, hogy a ferrik hogyan működnek, mert itt viszonylag jobban egyben vannak a részek, tehát ide ferrit nem lenne értelme építeni, viszont a Sanctuary Bay területen ott majd lehet rendesen építkezni, és akkor szerintem majd azzal fogjuk folytatni jövő héten. Na de most még akkor nézzük meg azt, hogy hogyan tudjuk itt átvágni ezt a részt. Az első dolog a pauza. Fogom, és ezt jó nagyra föl lehet venni, mert itt úgyis a legszélesebb vízi utat szeretném, tehát akkor ezt így ketté választom, mint Mózes a tengert, és akkor rögtön vissza is építjük az autópályát, illetve a vasutat is. Többféle módon lehet ezt egyébként visszaépíteni. Most megmutatom azt, ami eddig még nem volt. Itt van ez a 4 lane, mert ezzel lesz a legjobb. Viszont ehhez az kell, hogy gyorsan itt elterjedjen a víz. Egyelőre a fákkal ne foglalkozzunk, csak be akarom építeni a vízi utat, hogy azzal meglegyünk. Még így is csak a medium fog elférni. Lehet, hogy kelleni fog még egy kis mélyítés, hogy ez rendesen meglegyen, és így már okés a dolog. Ezt itt bekötjük. Már újabb területet emiatt most nem szeretnék kisajátítani, de persze a későbbiekben majd ezt is lehet, és akkor most lehet visszaépíteni a hidat. Nézzünk akkor egy ilyen típusú vegyes hidat, itt is föl kell ezt emelni. Na akkor most figyeljetek, jön a bénázás, mutatom, hogy készül a rántott hús. Ilyen az, amikor az élet felülírja, amit én szeretnék. Nem baj. Tolok én veled. Az már tök jó, hogy te elmész, de nekem még kéne valami híd, amit meg tudok építeni, és a jó Istennek nem engedi megépíteni. Na akkor lehet, hogy ez úgy lesz, hogy megépítjük idáig, megnézzük, hogy utána mit tudunk tenni. Ja, rájöttem, hogy mi a probléma. Szóval a legcélszerűbb, hogyha hidat akartok építeni, hogyha ezt így elvékonyítjátok, mert akkor biztos, hogy lesz helye ennek a dolognak. Tehát például így, most már ez is elfér, meg az is elfér, amit én szeretnék építeni, a Highway Bridge. Így. Jó, tehát akkor erről így kell gondolkodni, hogy ez csak így működhet. Hogyha ezt a narrow részt csináljátok meg. Ez is ugye egy dupla híd. Először beépítjük a vasutat, mert az a problémásabb. Plusz ott már ugye van egy vonalunk is, amit megcsináltam. És akkor most jöhet az autópályának a visszaépítése. Ez itt az elején még mehet így. Nem azt mondom, hogy ezeknek a hidaknak a megépítése a lehetőleg egyszerűbb. Így fogjuk tudni megépíteni. Apám. És akkor innét már ez
simán menni fog. Ez egyszer, és akkor most jöhet a másik ág. Ez itt már egyszerűbb valamelyest. Oké. Akkor ez így sikerült, és akkor majd ide lehet a kikötőt fölépíteni. És akkor egy dolgot még mindenképpen oldjunk meg, ez pedig a magas bűnözés. Nagyon kicsi a rendőrségnek a kapacitása, úgyhogy egy nagyobb kapacitású rendőrséget le fogunk rakni. Első körben egy ilyen City Police Station szerintem elég lesz ide. És akkor itt a rendőrei majd be fogják tudni gyűjteni a rossz fiúkat. Várunk egy hajót, megnézzük, ahogy majd fölemelkedik a Drawbridge. Igen komoly embertömeggel mennek egyébként ezek, úgyhogy lehet, hogy tényleg érdemes lenne akkor egy rendes kikötőt építeni, nem is azt a portot, ami a Bridges and Portsban van, hanem csak egy ilyen sima harbort, és akkor itt közvetlenül át is tudnak szállni majd a vasútra. A profitunk az jól megcsappan, de remélhetőleg majd ezt helyre fogjuk tudni állítani. Na, pont lemaradtunk a hajókról, és ide akkor jöhet is pár mixed housing, de szerintem választanám az alap-európai mixed housingot, mert az nagyobb, masszívabb, jobban illik egy ilyen alapkikötőhöz. És ide mellé szerintem akkor ki lehet alakítani majd a rendes portot. Ezt szerintem most meg fogom csinálni, és akkor majd egy következő részben nagyjából a végeredményt fogom majd megmutatni, bár az is igaz, hogy most már akárhányszor csak City Skylines-hozok, mindig bekapcsolva hagyom a felvételt is. Nem lehet tudni, hogy mikor születik valami olyan építkezés, ami értékes, és a későbbiekben felhasználható. Na, most már ez szépen át fog menni, majd itt a híd között. Egy kis kanyar, most pedig fölemelkedik a híd, megáll a forgalom, és szépen lassan a hajó az elvonul. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ez volt a hétfői City Skylines. Még vannak problémák ebben a városban, de hamarosan ezt is helyre fogjuk állítani. Ha tetszett, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Találkozzunk a következő videóban. Mindenkinek kellemes napot kívánok, és ennél jobb időjárás, mint ami itt látható. Bár egyelőre még talán nem számíthatunk hóra. Az majd csak decemberben. Sziasztok!